A híres piramiskutató Semir Osmanagic Magyarországon járt, akit dobogókön kérdezek. What time did you realize mikor fedezte fel Boszniában a piramisokat? In April of 2005, I first came to the 2005 áprilisában Boszniában Viszokóban jártam, és két különleges formájú hegyre lettem figyelmes. Később a boszniai nap és hold piramisoknak neveztem el őket. 20 éven át kutattam az ősi civilizációk piramisait. 10 könyvet írtam róluk. És doktori disszertációm témája is a maja civilizáció volt. Több száz piramist láttam Bolíviától Peruig, Guatemalától Hondurasig, Salvadortól a Kanári-szigetekig, Kínában, Egyiptomban, Szudánban. Rájöttem, hogy van egy pár minden piramissal jellemző tulajdonság. A pontos mértani formák, a tökéletes észak-dél-kelet-nyugati tájolás, rejtett kamrák és járatok, és föld alatti alagútrendszer. Ezek mind hiánytalanul megvannak Boszniában. A boszniai nap piramis tökéletes mértani alakzat. Négy egyforma háromszög a négy oldala. Tájolása a négy égtáj felé pontosabb a Keops piramisénál. Csak Boszniában a piramisokat teljesen befette a föld és a növényzet, hasonlóképpen, mint Kínában, Mexikóban vagy Guatemalában. Tehát amikor ezeket a jegyeket felfedeztem, biztos voltam benne, hogy a növénytakaró emberkéz alkotta építményt fed. Az elmúlt négy évben létrehoztunk egy kormányoktól független non-profit alapítványt, a Boszniai Nappiramis Régészeti Park Alapítványt. Hogyan haladnak a feltárások? 300 ezer órányi ásatás van mögöttünk, és nagyon sok laboratóriumi eredmény. A világ minden tájáról jöttek Boszniába a tudományos intézmények dolgozói és a független kutatók. Összeadtuk a különböző területekről származó tudományos eredményeket, a hőképeket, a radar és a georadar elemzéseket, a geológiai, régészeti, topográfiai eredményeket, és minden jel arra mutat, hogy ez egy hatalmas emberkéz alkotta piramis együttes. Ezzel 5 dolgot tudunk bizonyítani. Egy, Európa első piramisai Boszniában vannak. 2. Ezek a földkerekség legnagyobb piramisai. A nap piramis 220 méter magas, a Keops 148. 3. A boszniai piramisok völgye alatt található a leghosszabb, több 10 kilométeres alagútrendszer. 4. Ezekben a járatokban hatalmas kőtömböket találunk, rajtuk vésett jelek vannak, amelyek feltehetően az eddig talált legősibb írásjelek Európában. And finally, number 5, the stone blocks. Kétséget kizáróan bizonyított tény ma már az is, hogy a kőtömbök, melyekből a nappiramist építették, cement tömbök. Tehát Európa legeslegrégibb cementje van itt. Ez nagyon izgalmas felfedezés. Ez alapján akkor át kell írni az egész eddig ismert történelmet? Igen, az elmúlt 50 évben rengeteg új dolog került napvilágra. 250 piramis Kínában, 300 Peruban, 15 víz alatti város, a csendes óceán mélyén Japánban és Tajvan között, újabb piramisok Mexikóban és most Boszniában. Bizonyítékaink vannak arra, hogy a civilizáció nem Sumérral, Babilonnal, Akkáddal, Asszírral, Egyiptommal kezdődött 7000 évvel ezelőtt. Ezek csak az utolsó állomások, mert volt előttük egy még ősibb. A boszniai piramisok, a japán víz alatti városok ehhez tartoznak. Meg kell tehát változtatnunk az emberiség történelméről alkotott felfogásunkat. Milyen régi a boszniai nappiramis? Van már néhány erre vonatkozó adatunk. Boszniában a Szarajevói Egyetem laboratóriumában elemezték a piramis beborító földet. Több mint 12 ezer évesre becsülik. Természetesen a piramist sokkal korábban építették.
Ehhez képest az egyiptomi piramisok csak 4500 évesek. A mexikóiak 2200, a kínaiak 2000, a perúiak pedig 3000 évesek. Milyen tudományos méréseket, vizsgálatokat végeztek el eddig? A föld alatti alagútrendszert valamikor elöntötte az ár, és a járatokban egyfajta konglomerátum keletkezett, amiben egy kis fadarabot találtunk, melyet a leghíresebb európai laboratóriumokban vizsgáltattunk meg. A németországi Kiel laboratórium kutatója 31 ezer évesre becsülte a fadarabot. Lengyelországban, Sziléziában a Gliwicei laboratórium 34 ezer évesre. Ez azt jelenti, hogy az alagútrendszert ennél is korábban építették, és azt, hogy a benne talált hatalmas kőtömböket is ennél régebben vitték oda. Tehát nagyon fejlett kultúrájú népek éltek itt a Balkán közepén. Mindezek tudatában elmondhatjuk, hogy két nagyon ősi kultúra fejlődött ki Európában, egyik a mai Spanyolország területén, a másik a Balkán közepén. Németországból jött tudósok olyan készülékekkel vizsgálták a piramist, amelyekkel a föld alatt 18 méter mélyen tudnak méréseket végezni. Ők piramisfalakat, teraszokat, átjárókat érzékeltek a piramis belsejében. Szóval egyre több és több bizonyítékunk van arra, hogy Boszniában található a legnagyobb piramis együttes. A Szarajevói Egyetem biológia professzora két dologra hívta fel a figyelmünket. Egy, a boszniai nappiramisokban mediterrán növényekre bukkant. Miért? Mert 5 fokkal melegebb, mint a környező hegyek hőmérséklete, és mert a belsejében járatok és kamrák vannak. Kettő, a nagy növények gyökerei nem hatolnak át a cementlapokon. Szóval rengeteg bizonyítékunk van arra, hogy egy hatalmas, mesterséges építménnyel állunk szemben. A boszniai nappiramishoz érkező kutatók egyike, dr. Harry Oldfield, az Egyesült Királyságból érkezett olyan kamerával, amely háromdimenziós filmet tud készíteni az elektromágneses mezőről. Tudjuk, hogy a természetes hegyek felett az elektromágneses mezők vízszintesek és mozdulatlanok. A boszniai nappiramis felvételein az látszik, hogy a piramis belsejében az energia összegyűlik, és percenként távozik a piramis csúcsán át. A piramis felett függőleges elektromágneses mezők láthatóak, amelyek jobbra-balra mozognak. Olyan, mintha a piramis élne, mintha szuszogna. Sehol a világon, sem Mexikóban, sem Egyiptomban, sem Kínában nem vizsgálták meg ilyen eszközökkel a piramisokat, így Bosznia nagyon fontos kutatási központtá is kezd válni. Ez már megközelíti a metafizikát, nem? Ahhoz, hogy megértsük a piramisokat, a fizikai érzékelés kevés. Azon ősi népcsoportok tagjai, akik ezeket a fizikai struktúrákat felépítették, egyszerre fizikai és spirituális lények voltak, és egyaránt használták a fizikai és a spirituális érzékelést. Képesek voltak megérezni az energiákat. Erre mi már képtelenek vagyunk. Az a mi bajunk, hogy anyagiasokká váltunk. Rábízzuk magunkat a technológiára, kamerákra, kompjúterekre, autókra. Régen az emberek használták a mentális képességeiket és a spirituális tudásukat. Többet tudtak a föld energiájáról, mint mi. Tudták, hogy a piramisok valamiféle pozitív energiát generálnak, és ők ezt felhasználták. Szóval ahhoz, hogy megértsük a piramisokat, mindkét dimenzióból származó tudásra szükségünk van.